Üdvözlet mindenkinek! Ez a pénteki stratégiák, ahol a Dune Spice Force-szal most a Corrino házat játsszuk, és elérkeztünk ennek a játéknak a második felvonásához, úgy is mondhatnám, hogy a középjátékhoz. Azt gondolom, hogy ha te meg akarod tanulni a játékot, és nem akarsz csak a hegemóniai terjeszkedésre rámenni, hanem szeretnél egy kis diplomáciát is tanulni ebből a játékból, akkor érdemes a Corrinokkal lenni. Most én is ebben gondolkodok, hogy inkább a hegemóniai győzelem helyett majd a diplomácia területén próbálok eredményeket elérni, ami a láncrát tanácsok mentén akár sikeres is lehet, de majd meglátjuk, hogy ehhez a többiek mit szólnak. Ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk. A szokásos módon, ahogy a midgame-nél szoktuk, nézzük is, hogy akkor hogyan állunk mi és hogyan állnak az ellenfeleink. Mindenek előtt hegemóniát tekintve vezetünk, mert hogy mi értük el először a 10 000-es hegemóniát, de közben pedig azért jönnek fölfele szépen a Harkonnenek és az 100 is, különösen az 100. Smugglerék még le vannak maradva, de náluk ez általános. Mindjárt folytatom is akkor, hogy ki hogyan áll, de akkor először nézzük a következő láncrát tanácsot. Az első, amennyiben ezt választjuk, a bérgyilkosok háborúját, akkor 2 darab bérgyilkos fog megjelenni. Ez nyilvánvalóan eléggé hasznos tud lenni, abból a szempontból is, hogy akár a rivális frakciónak a fejét megölessük, de abból a szempontból is, hogy ezek a bérgyilkosok adott egységeket is ki tudnak nyiffantani, mégpedig úgy, hogyha elérik őket, akkor egész egyszerűen hátba szúrják, és ezzel akár nagyobb egységeket is meg lehet semmisíteni. Nyilván emberi katonai egységekről beszélek itt. A következő, hogyha ezt a private mandate-et választjuk, vagyis a privát mandátumot, akkor minden egyes falu és szigegy kifosztásából 100%-kal több nyersanyaghoz juthatunk. Ez nem lehet rossz, különösen, hogy mondjuk nem annyira terjeszkedésre mennék rá, hanem majd arra, hogy pénzem legyen, illetve a láncrát tanácsokon győzelmet tudjak aratni. De természetesen a hegemóniát is figyelembe veszem, eddig 3-ból 3-at hegemóniával sikerült megnyerni, abszolút nincsen kizárva, hogy a Corrinokkal is hegemóniai győzelmet tudunk aratni. A harmadik pedig a gazdasági vizsgálatok, ez pedig azt fogja jelenteni, hogy minden egyes gazdasági felfedezés 50%-kal le fog lassulni. Tehát ezt mindegyik frakció megszenvedné, hogyha ez megtörténne. 20 darab influencert tudok arra áldozni, hogy megváltoztassam valamelyiket a birodalmi ediktummal. Ezt szerintem nem fogják megszavazni, és ezt meg fogják valakinek szavazni, az jó kérdés, hogy kinek. Az látszik, hogy messze a legnagyobb a befolyásoló képességem, tehát 328 szavazatom van összesen, ami nagyon jó. Úgyhogy most ebben nem nyúkálnék bele, illetve utána majd valamilyen fejezetet is megtámogatnék. Ugye a fő cél az lenne, hogy idáig eljutni. Ha ezt tudjuk tartani, ezt a konzuli pozíciót 30 napig, akkor megnyertük automatikusan a játékot, akkor diplomáciai győzelmet arattunk. Akkor ezek nekem kellenek, erre most rámegyek teljes erőmből, legyenek nekem bérgyilkosok. 328-at tudok összesen áldozni. Azt nézem, hogy a 260-nal valószínűleg eléggé
jó leszek, ezt amúgy ellenzem, de nem fogom nagyon támogatni. Ez egy érdekes dolog, az ECAZ az akkor is immunis lesz erre, hogyha ezt megszavazzák, ami akkor azt jelenti, hogy az ECAZ ezt meg fogja szavazni, az ECAZ-nak ezek szerint van egy ilyen sajátos képessége, illetve, hogyha ez a javaslat átmegy, akkor 10 darab láncrád megítélést kapunk, amiből most mi vezetünk. Jó, akkor egy picit erre is rányomok, mondjuk egy 40-et, és a többit, ugye 328-an van, a program az automatikusan lefelé kerekíti, tehát a 328-at úgy veszi, hogy 320 szavazaton van. Ez úgy áll össze, hogy 100 darab szavazat plusz a 228 influence is ide számítódik, de ezt lefelé kerekítem, tehát akkor ez 320. Ezt osztottuk el. Torony magasan miénk a 2 bérgyilkos, miénk lett az is, hogy 100%-kal több nyersanyagot tudunk szerezni a falvak és a sziecsek kifosztásából, viszont sajnos ezt is megszavazták. Érdekes módon szinte mindenki támogatta azt, hogy lassuljanak le a gazdasági fejlesztések. Az ECAZ a legjobban, utána a Harkonnenek, utána a Smuggler, és még a kisházak is egy kicsit. Jó, most kifogytam ezekből a dolgokból, de egy 5-öt még ide tudok áldozni. Itt nem is kellett volna ennyire nagyon megnyomni. Mindenesetre itt a 2 bérgyilkosom. Közben pedig a Harkonneneket támadták a renegátok, de ennek már vége. Nos, akkor nézzük, hogy hogyan állunk. Tehát a Harkonnenek most azok, akiknek a legfenyegetőbb a közelségük, ezt itt lehet látni. Én már igyekszem ezeket a határmenti településeket megerődíteni, hogy ebből probléma ne legyen. Ezt az Old Alkuszt, ezt majd még el lehet foglalni, amit meg is fogok tenni. Közben van egy új ügynököm, akit el tudok helyezni. Ő karizmatikus, tehát minden információs szint után 2%-kal növekedni fog az influence. Influence-re nekem most szükségem lesz, mint hogy autoritásra is. Egyelőre még a Harkonneneknél nem történt meg a beszivárgás, úgyhogy akkor menjünk oda is. Minket egyébként nagyon nehéz lesz meggyilkoltatni, de ezt nem azt mondom, hogy lehetetlen. Egy bérgyilkos talán én itt is hagynék. Az Orni meg menjen el felderíteni. Sőt, ne is felderíteni, hanem tudod, mit hozzákapcsollak ehhez, és akkor innentől kezdve te véded a Harvestert. Ami azt jelenti, hogy föl fogja tudni kapni, hogyha jön a kukac. Nem fogja elnyelni. Közben majd történnek az események, majd még hőst is kell választani. Azt mondja, hogy nagyon sok intelt kínál, illetve politikai egyességet, amennyiben én adok neki fűszert, pénzt, illetve plaszkrétet. De végülis mindegyiket tudnék adni, csak az, hogy az autoritásom nekem visszaessen, az nem hiányzik, úgyhogy egyelőre most még ezt tisztelettel megköszönjük, ez nem kell. És akkor a Harkonnenekről volt már szó. Az ECAZ az még egyelőre eléggé sötét ló, hogy mit is akar, de valószínűleg, hogy ő a hegemóniára akar rámenni, mint ahogyan ez meg is történt, úgyhogy innentől kezdve hegemónia versenyben vagyunk, akárhogyan is nézzük, és le is raknék akkor nekik egy beszivárgó cellát, amint megtalálom. Hát mondjuk ez a határmenti település, ez nem rossz. Ide lerakunk egy beszivárgó cellát, meg majd többet is le fogok rakni, és akkor lehet, hogy még a végén sikerülne is meggyilkoltatni őt, bár mondjuk erre én már sokszor készültem, aztán mindig mi lett belőle, de már jöhet is a következő cella. Smuggleréknek is kéne egy beszivárgó cella, a smugglerék azok itt vannak. Jó, most én itt beszivárgok, és azt látom, hogy
Smuggler és Ecaz az eléggé intenzíven harcol egymással. Amint megvan a beszivárgó cell, azt is látja az ember, hogy mi az, ami fölépült nekik, épület, tehát ez még erre is jó, plusz ők tényleg eléggé intenzíven terjeszkednek, tehát nekik mindenképpen muszáj lesz majd valami kedvességet előkészíteni. Tehát az Ecazzal ez a probléma, hogy ő hegemóniával fenyeget, a Smuggler pedig egyelőre nem jelentős ellenfél, de ezzel vigyázni kell, mert a Smuggler a legaljasabb. Tehát ő bármikor bármit képes elkövetni, itt elsősorban a bérgyilkosságokra gondolok, az mondjuk egy isten király lenne, hogyha a Smuggler az Ecaz meggyilkoltatná, mert azzal nagyon sok problémánk elhárulna. Ez a terület majd fog kelleni nekem mindenképpen, illetve ez is. És ezt nem fogjuk engedni az Ecaznak, hogy elfoglalja, mert már ezt is sikerült neki elfoglalnia. Az Ecaz tipikusan ilyen, aki hegemóniára megy rá. Elérhetőek a hősök. A hősök tekintetében a harmadunoka testvére a császárnak, Vencicia Corrino, aki azt fogja hozni, hogy még egyel több katonát lehet építeni, plusz egy pajzsot és plusz egy erőt fog biztosítani a katonáknak, illetve 10%-kal kevesebbet fognak sérülni nagy hatótávolságban a katonák. Illetve itt van ez a flanker, ami azt fogja adni rövid távon, hogy 30%-kal gyorsabbá teszi a támadást az ellenséges katonák ellen. És van egy olyan speciális képessége, amely nem passzív képesség, hanem bizonyos időközönként felhasználható, hogy azonnal 50%-kal felgyógyít minden kardos, illetve alaplövész egységet. Ő tehát a Corrino hölgy. Aramszam kapitány, aki egy büszke Sardaukar hivatalnok, ő azt fogja tudni, hogy a Sardaukarok 20%-kal kevesebb munkaerőbe fognak kerülni, és nagy hatótávon sem lehet kevesebb a kivégzései hányada, mint 25%. Ezt majd meglátjuk, hogy mi lehet. Az a lényeg, hogy Aramham kapitány képességei a Sardaukarokkal kapcsolatosak. Hasonlóan a Sardaukar katonákhoz ő is azonnal kivégzi az egységeket, hogyha 5% alá esik az életerejük, viszont ami sokkal jobb, hogy szövetséges egységenként 2%-kal növeli a kivégzési arányt egészen a 20x2-ig, vagyis a 40-ig. Tehát most jelen esetben van nekem egy Sardaukarom, ez azt jelenti, hogy akkor már nem 5% alatt, hanem 7% alatt fogják azonnal kivégezni az ellenséges egységeket. Ha pedig azt nézem, hogy még 2 Sardaukart készítek, akkor nem 5%, hanem 5 meg 6, 11% alatt fogják kivégezni, illetve a közelharcba 10%-kal kisebb lesz az ellenséges egységeknek az ereje. Speciális képessége, ez nagyon jó, ráadásul lesz 3 naponként aktiválható, hogy 50%-ra megnöveli ezt a kivégzési arányt, viszont ez egy killing flow-t föl fog emészteni. Ezt meglátjuk, hogy mi lesz, de most nekem ez a Sardaukar kapitány tűnik szimpatikusabbnak, és mindjárt ő is itt lesz a csatamezőn. Ecazzal tuti össze kell csapnunk. Tudunk craft részvényeket vásárolni, őrületes nagy jelentőségük nincsen. Aminek jelentősége lenne, az a hegemónia, illetve itt van a kísértett küldetés, vagy fosszuk ki Tabram Siecset, ez már nem igazán fog menni, mert ezt a Harkonnenek már elfoglalták. Ebben az esetben, hogyha ez sikerülne, akkor egy darab
ügynököt nyernénk ezzel a kísértet jellemzővel, ami azt jelenti, hogy 50%-kal több intelt termelne, vagy a másik lehetőség, hogy ölessük meg az ellenséges egységeket, amikor egy Corrino hadművelet, amit az intelekkel kell kioldani, folyik. Ebben az esetben minden egyes megölt egység után 200 Solaris nyernénk, illetve 10 darab munkaerőt. Maximálisan 5 ilyen egységet lehet likvidálni. Nézzük, mivel tudjuk őket felszerelni. Ez azért lesz jó, mert hogyha a kardos egységnek 50%-kal nagyobb az életereje, akkor át tud adni azoknak életerőt, akiknek nálánál kevesebb van. Ami pedig a lövészegységeket illeti, ez a repülő egységek ellen lenne jó, na most olyan nagyon repülő egységeink inkább csak nekünk vannak. Ez megerősíti a pajzsukat. Itt különböző lehetőségek vannak, de ez 30%-kal nagyobb sebzést fog adni a nem mechanikus egységeknek. Lesz még ez az Artirelli drón is, ez azért lesz nagyon jó, mert ez gyakorlatilag majd egy ostromgép lesz. Egyelőre ezt még hagyom, majd hogyha ott vagyunk a saját idejében, hogy lesz ilyen ostromgépünk, akkor foglalkozunk ezzel, illetve ez is nagyon jó, ezt fogom választani. A szardaukaroknál minden egyes kivégzés 5-tel több befolyást biztosít. Jó, ez már tetszik. És akkor még egy épületet tudunk ide építeni, és akkor azzal teljes is a birodalmi bázisunk. Ez lesz az, a Harvester Works. Minden egyes gazdasági épület után, ami a faluban található, 5%-kal jobb lesz a harvestereknek a kitermelési aránya, illetve 50%-kal lecsökkenti a harvesterekbe vezényelhető emberek munkaerőköltségét. És ezzel pedig összesen, mivel 3 gazdasági épületünk van egy kerületben, az a kombó is létre fog jönni, hogy 10%-kal nagyobb lesz a Solaris termelés. Hát ez így eléggé jól hangzik, az viszont sokkal kevésbé, hogy az EC az ilyen jól áll, úgyhogy most kaptok egy 2-es számú beszivárgó cellát, még hozzá valahova ide. És itt még csak 1-es szinten vagyunk, de hamarosan el kell indítanunk azt, hogy 2-es szinten legyünk. Itt van nekem még 2 szardaukarom, ti is gyertek, egyszer, meg még egyszer, és közben akkor én láncrát tanácsok között megpróbálok erre áldozni energiát, hogy én legyek a tanács szeme, és ez majd a következő fejezetben, a következő láncrát tanács alkalmával fog kiderülni. Jó, mondjuk így egy ennyit. Többet most nem, mert akkor nem lesz nekünk, meg még ide is lehet áldozni némi influencet. Induljunk meg. És szerintem úgy lesz, hogyha ezt a 2-t itt kifosztjuk, mert most csak ki akarom fosztani, akkor ők nem fogják tudni ezt elfoglalni. Lehet, hogy ezt elfoglalom, a másikat meg csak kifosztom. Most ezt itt már az EC az elfoglalta. Let's get to business. Ohó. Ha adok én nektek Intelt, Solarist és még fűszert is, akkor adtok nekem Influence-et és Plascrate-et. Az Intelt az csúnya dolgokra fogják felhasználni, ez egészen biztos. Jó, legyen kivételesen, akkor menjen fölfel a fűszertermelés. Nem vagyok egyébként ez a nagy falu kifosztós, de most muszáj lesz. Úgy látom. No csak. És egyszerűen pedig itt megszerezték ezt a területet, ami nem jó. Most ezt kifosztjuk szépen. És valószínűleg, hogy ugyanezt fogjuk csinálni Huldalusszal is.
Mert nekem igazából ez kéne. Itt tudok majd fűszert termelni. Ez arra lesz jó, hogy 54 autoritást szerezzek, és itt mivel ugye ez ki van fosztva, szép magyar kifejezéssel, ezért ezt elfoglalni sokkal költségesebb lesz majd. Jöhet még egy beszivárgó cella. Akár ezt egyébként magamévá is tudom tenni. Jó, gyere. Legalább nem az 100 kapja meg. Harvestereket föl kell tölteni. Rendesen. Mehet is le. A hős is jöhet. És itt még van 2 Fremen zsoldos is, ez meg mehet erre. Sajnos megint úgy tűnik, hogy hegemónia versenyben leszünk, akármennyire is nem akartam ezt a dolgot. De ez gyakorlatilag nem egy túl értékes terület. Ütköző zóna, annak jó lesz. Meg ilyen kis kedvességnek is. Egyel föl. Itt teljesen mindegy, hogy mit küldök oda. Ha katonát, az is jó neki, ha mást, az is jó neki. Építsünk egy ilyen artillery drónt is. Ez ami nagy hatótávolságú fegyver lesz. Itt jöhet még egy Fremen zsoldos, és itt pedig akkor még 10 liga szívességet szeretnék. És ők pedig építhetnek ilyen masterpiece-t, valószínűleg, hogy ez az, ami nyomatja nekik fölfele az autoritást. Na de megálljatok. Szép nagy a birodalmatok, az egy dolog, de elhelyezek még egy beszivárgó cellát, mondjuk így itt. És úgy tűnik, hogy közben pedig már a smugglerék is csináltak valamit. Szerintem a smuggler az készül valamire az ECAZ ellen. Ez majdnem biztos. Ez rendben van. A fejlesztések tekintetében ez jöhet. 10-el több Solaris-t fogunk termelni, és 30%-kal kevesebb lesz a főépületeknek a fenntartási költsége. Ezek a főépületek, amikből csak egyet lehet lerakni, illetve ez még jöhet, a láncrád támogatás. 50-nel több lesz a maximális influence minden egyes láncrádba állított ügynök után, illetve egyel több ügynököt is lehet a láncrád információhoz beállítani. És akkor ez is kell. Minden egyes műveletnek, amely Intelbe kerül, 20%-a visszatérítődik, amennyiben ott azon a területen levő frakcióval konfliktusba kerülünk, és 50%-kal kevesebb lesz az ellenségnek az esélye arra nézvést, hogy felfedezze a végrehajtott katonai műveleteket. Mint például egyébként itt az előző esetben, amikor beszivárgó cellát akartunk elhelyezni, akkor fölfedezte az ellenség, vagyis a smuggler, hogy mi ott beszivárgó cellát akarunk elhelyezni, és miután ők is elhelyeztek egyet, ezért kilőtték a mi beszivárgó cellánkat. Illetve még ez is jó lesz, 10-zel több Solaris-t kapunk, minden egyes birtokolt speciális régió után, illetve 2%-kal növekszik speciális régióként a Solaris termelés is. Kevesebb, mint egy nap és újabb láncrád tanács. Keressünk még autoritást, ez is jöhet. Bár mondjuk most katonai fejlesztés annyira nem kell. Bérgyilkosok visszamehetnek egyenlőre. Minden egyes frakció megkapja azt a kiváltságot, hogy az egyes fejezeteket Solaris-szal is ki lehet oldani, ahelyett, hogy influence-et áldoznánk erre.
De nekem most ez kell majd, az Eye of the Council. 2 darab extra ügynököt lehet kapni speciális tanácsképességgel. Illetve 50%-kal kevesebb lesz az építési költség, illetve hogyha új épület helyet akarunk kioldani, az is 50%-kal kevesebb. Nem változtatok semmit, viszont erre 1000-re rámegyek. 334 szavazatom van, tehát ezt elvileg illene behúzni. Ott is van, utcahosszal, és azt is megszavazták valóban, hogy Solarisszal is ki lehessen oldani Influence helyett az egyes fejezeteket, sőt, hát Influence helyett Solarisszal lehet kioldani. Melyik volt ez? Az ECAZ, illetve a kisebb házak. Innentől kezdve Solariszt kell áldozni, arra például, hogy mi legyünk a tanács szónoka is. Most mi vagyunk a tanács szeme, de hát azért nekem pénzem is van, úgyhogy akkor így ide még benyomatok némi kis pénzt, hogy majd én legyek a tanácsnak a szónoka is. Ezzel megkaptam a 2 ügynököt, a 2 ügynök pedig szeretettel jöhet majd mindjárt. Akár az ECAZ-ékhoz is, az a büdös nagy mázlim van, hogy itt vannak ezek a tornyok. Innentől kezdve valószínűleg, hogy nem kell majd nagyon félni ettől, hogy lebombáznak. Jó, ez sikerült is, 1 milícia meghalt, de az járulékos veszteség. Helyezzük el ezt a 2 ügynököt. 100%-kal fogja megnövelni az ügynököknek a toborzási képességét, és ráadásul nem számít bele a maximális ügynök számba. Jó, ez egyszer. Másodszor pedig 2-vel több influencet fog termelni, ez itt Intelt termelne nekem, tehát akkor itt oda kéne elhelyezni, ahol influencet lehet termelni, akkor te, Dákin, jössz az ECAZ-ba, és influencet pedig itt lehet termelni, de akkor mivel te Solaris termelsz, Ódum, te átjössz ide, és te jössz ide. Ezt felfedeztük, egy Fremen zsoldos be, és ezt is felfedeztük, itt is ez jöhet. Mindjárt fizetés van, 300 pénz ellenében kapok 150 fűszer, de ha oda küldök egy katonát, akkor ingyen is 116-ot. Új ügynök, és akkor te pedig jöhetsz az ECAZ-ba. Innentől kezdve, ha még egy beszivárgó cella sikerül, és megvan az 500 darab Intel, akkor akár gyilkosságot is lehet megkísérelni az ECAZ ellen. Smugglerék azok itt vannak, ráállítok egy ornit, hogy legalább egyet fedezzenek föl. Ide jöhet egy ügynök. Nyomassuk a katonai fejlesztéseket, ahogy lehet. Már vissza lehet venni ezt is, mert bőven ki fogjuk tudni fizetni a ligát, még így is, és erősítsük meg a határmenti területeket, ez eléggé fontos dolog. Ide még jöhet némi víz is. Ez kell nekem majd, mert Intel kell ahhoz, hogy meg lehessen indítani a gyilkosságot. Ide pedig majd lehet küldeni ehhez a CH-hez majd ügynököt is. Ez egyelőre megvan, és egyelőre ez is megvan. Még iszonyatosan gyorsan gyere vissza. Azt megmentettük.
Mi a helyzet a másikkal? A másikat azt viszont nem sikerült megmenteni. Nehogy már olyan jó legyen minden. Viszont te már mehetsz is vissza. Megvannak ezek a geotermikus kondenzátorok, 10-vel több Solariszt, 5-tel több vizet termelünk, illetve 10%-kal nagyobb lesz a nyersanyag termelés minden egyes faluban, ahol található ilyen energiacella gyár. Ez egy faluban található egyelőre. Egyszerűen valami miatt visszaestek. Ez egyáltalán nem baj, szerintem itt a smugglerrel vannak nagy hírikben, ami nem is nagy probléma nekünk. Ezt itt felfedezték, ide jöhet egy smuggleres beszivárgó cella, csak hogy azért érezzék a törődést. És most úgy vagyunk, hogy 1-es szintű, ezt kéne fölhúzni 2-es, illetve 3-as szintűre. Már azért, mert hogy 1-es szintű-e, látjuk, hogy ez a Mesa Etsaz, illetve ez az Ibbo VIP, akik náluk a hősök, de látjuk a smuggler hősöket is. Hát ezek közül talán csak a Stabantueket ismerem, illetve látjuk a Harkonnen hősöket is. Ennek olyan nagy jelentősége most nincsen. Az, hogy esetleg még egy beszivárgó cellát lerakjunk, annak van, de most azért gyűjtögetném az intelt. Ez a drón, ez jöhet ide. Valahova kéne majd egy ilyen airfieldet is fölhúzni. Ez már teljesen megvan, úgyhogy akkor le lehet venni a fűszertermelést. Huldalus most nem erőltetném. Nézzük meg, hogy a többiek hogy állnak egyéb szempontokból. Pénz szempontjából az ECA az, aki nagyon-nagyon jól áll, nekik nagyon combos profitjuk van, de szerencsére hegemóniába visszaestek, így most mi vezetünk. Hegemóniából a többiek nem veszélyesek, az ECA az veszélyes fűszerből, illetve nekik van elég sok autoritásuk is. A többieknek alapvetően szükségük lenne pénzre, sőt a smugglerék kifejezetten csehül állnak anyagilag. Valószínűleg bekapta a harvesterüket, a kukat. Amennyiben a 2-es szintet elérjük az ECAZ-nál, akkor már azt is látni fogjuk, hogy van-e a smuggleréknek föld alatti bázisuk az ECAZ palotában, illetve azt is, hogy különböző telepesek vannak-e jelen, és a 3-as szintnél lehet megkezdeni a gyilkosságot. Hát ez lenne a cél. Jó. Föltöltjük. Indulhatsz. The spice must flow. És ez kéne nekem még. Plascrate-re furra föl lettünk töltve, és még 1-2 dologgal megtámogatjuk ezt a tanács szónoka küldetést. Ez pedig, hogy politikai győzelmet arassunk, ez már végső győzelem lenne, az kéne, hogy 450 láncrád megítélésünk legyen, és legalább egy fejezetben mi legyünk az urak. Most jelen pillanatban ez a tanács szeme, de lehet, hogy legközelebb a tanács szónoka lesz az. Ezek meg megint meghódítanak egy területet, bár most ezt lehet, hogy nem fogják tudni. Nem tudok valami csalafintasságot elkövetni? Úgy látom, hogy egyelőre nem, maximum egy beszivárgó cellát tudnék. Hát elvileg ide tudnám küldeni az embereket, csak azért az nem lenne feltétlenül jó, mert azzal megszegném a meg nem támadási szerződésünket. Plascrate-ből pedig már furra föl vagyunk töltve. Közben itt Kardakot is elfoglalták a Harkonnenek, azért ezek is terjeszkednek, nem lehet azt mondani, hogy nem. Ide jöhet egy siló, 20%-kal nagyobb lesz a fűszertermelésünk, és jöhetnek még katonák. Azért nem baj az, hogyha viszonylag nagy sereget tartunk fönn. Itt a határmenti területeket meg különösen nem árt bevédeni.
Közben az ETS az ornitopter is erőszeretettel pásztázza a területeket, de közben már Tabnihet úgy tűnik, hogy be is húzták. Ennek nem örülök. 2. szintű az információs szint, ami akkor azt jelenti, hogy itt láthatóvá is vált, hogy mit tud az ECAZ. Nézzük akkor. Van nekik egy adminisztrációs termük, ez több Solaris-t és több autoritást biztosít. Van nekik egy kutatóközpontuk, több tudást és több hegemóniát biztosít. Van nekik egy katonai akadémiájuk, az ECAZ amúgy nem az a fajta, aki nagyon erős lenne a hadsereg szempontjából. Van nekik egy ilyen vízújrahasznosítók, ez nem annyira fontos, és van nekik egy Landsraad negyedük, amellyel 200-zal több a maximális influence. Ezt egy picit föl kell venni, így. És ez is jöhetne, de igazából, ha én ide küldök valakit, csak ez nagyon messze van, akkor azzal is meg lehetett volna oldani, csak nagyon messze volt. Úgyhogy akkor maradjunk ennél. Itt jöhet még egy gazdasági fejlesztés, közben egyszerűen megint megelőztek, úgyhogy kinéz neki a bérgyilkosság, az egészen biztos. Vessük be akkor a nehéz tüzérséget. Mondjuk szerintem egy ilyen 3-mal mennék neki, mert ők is 4. 4-jel, ezek meg visszarakhatók ide a határmenti területekre. És ide majd kelleni fog egy airfield. Most még menjetek vissza Tab al-Ronba, mi pedig akkor támadunk, természetesen túlerővel, és Aradalust be fogjuk húzni. Az ECAZ-zal mind a 2 frakció 6-ban áll, ez jó. Harkonnenékkel pedig a smugglerek nem állnak 6-ban, de az ECAZ igen. Hú, nagyon bosszantotok, gyerekek, nagyon bosszantotok. Ezzel a sok területi terjeszkedéssel. Innét szépen távolról tudják lőni. Most mi leszünk a tanácsnak a szónoka, remélhetőleg. Ez, hogy 3 darab Landsraad katona legyen, ezt megváltoztatjuk, hogy csak nekem legyen, és akkor nézzük. Most ügyesen úgy kéne, hogy megosztani a szavazatokat, a tanács szónokára arra most csak én pályázhatok. Ez nagyon jó, mert ez azt jelenti, hogy ezt megtámogatom ennyivel, és mivel 530 szavazatom van, több, mint bárki másnak, ezért ezt a Landsraad-os dolgot pedig megtámogatom 314 meg 100 az 414 420-szal. Sőt 430-szal, tehát max-szal. Ez, hogy én legyek-e a tanács szónoka vagy nem, ennek olyan nagyon nagy jelentősége nincsen, azért nem lenne rossz. Ez azt jelenti, hogy minden egyes tanács kezdetén egy ilyen kimenetet ki lehet cserélni. Nem én nyertem meg, azért nem, mert az ECAZ az nagyon ellenem szavazott, de nem baj, viszont a 3 darab Landsraad katonát azt én nyertem meg. Jó, nagyon érik az, hogy az ECAZ-t valahogyan megtámadjam. Itt van a 3 darab Landsraad katona, ezek is jöhetnek ide, és közben itt pedig megtörtént a lelövetés is. Kezd elegem lenni. Azt mondja, hogy jó, még nem, még túl nagy az ára, csak az a baj, hogy túl gyorsan terjeszkednek, és ez nekem nem tetszik. Valószínűleg, hogy itt a gyilkosság lesz a megoldás, akárhogyan is nézem, és ráadásul most már ezt is kezdik behúzni. Nem baj, most én ide megyek, mert most ez a Fonmur is kell nekik.
Miért nem lehet ezeket megvédeni? Na jó, elég volt. Traitor leszek. Mert most már ez tényleg több a soknál. Inkább nyíltan neki megyek, kapjak autoritást, és aztán megfogjuk és kipurgáljuk az ecaszt. Mert ez nem állapot, hogy ti itt jöttök. Menjél vissza. Következő láncrát tanács az nem az én láncrát tanácsom lesz, de mindegy. Nem lehet ezt engedni terjeszkedni, mert nagy baj lesz belőle. Egy ilyen research hub majd jöhet, de igazából most a pénzre kéne rámenni, mert sajnos sokkal rosszabbul váltják a fűszert, és ez nekünk nem jó. És ezt pedig még 16 napig fogom szenvedni. Mindjárt meg lesz ez is, és akkor be tudjuk ezt húzni egy újabb fűszermezőt. Azt hittem pedig a Harkonnenek lesznek a fő ellenfelek, de még lehetnek. Tehát még nem kiabálnám el a dolgot. Viszont az ecaznak mindenképpen megállt kell parancsolni. Na most ez elemi fontos lenne, hogy visszaszedd. Elvileg, mivel ott van az ornitopter, ezért ez nem is lesz probléma. Atyám, és már 16 000. Hú, hát ez nem egy egyszerű történet így, mert akkor még azt is jelenti, hogy lehet, hogy még el is kell foglalni majd az ecasztól területet. Jó, ezt most behúzzuk, az egy dolog, és mindjárt meg lesz a harmadik szint. Akkor megpróbálok meggyilkoltatni kisanyám, vagy kisapám, ahogy tetszik. Aradalus a miénk, és 10 liga szívesség is. Jöhet ide is a refinery. Ide pedig egy légibázis, hogy gyorsabban lehessen utaztatni őket. Ez nem annyira lényeges, és az ecaz akar egyezkedni. Szóval adnátok intelt fűszerért cserébe, és pluszkrétért cserébe, szóval nem tudtok építkezni. Na megnézem, hogy mi az, ami nektek van, meg mi az, ami nincsen. Aha, pluszkrétjük nincsen, de hogy adnátok intelt, mikor nektek is csak 2 van? Ez egy érdekes dolog. Jó, megindíthatjuk a bérgyilkosságot. Most ez úgy fog kinézni, hogy az ecaznak föl kell fedezni a különböző cellákat, és azzal lehet majd lelassítani a gyilkosságot. De most én akkor ezt elindítottam, és akkor majd ide is lehet építeni egy légibázist. Eléggé gyorsan halad ez, de jó ég. Ó, hát nem baj. Igazából nem baj, mert veszélyesek vagytok ám a császár hatalmára, és azt ugyebár nem tűrhetem. Megtörténik a beszivárgás a palotába, de még azzal, hogy végig megy, igazából nem fogjuk meggyilkoltatni, hanem majd csak úgy tudjuk meggyilkoltatni, hogyha ezt el is helyezzük valahol. Közben megvan a harvester, jöhet ide még egy siló, hogy ezt fokozzuk, és akkor hát gondolom, mondjuk én még ilyet nem csináltam, hogy valahova el kell helyezni. Valami olyan helyre kéne, ahol nem számítanak rá. Mondjuk ide Tabnichba. Mindenhol közel vagyunk hozzá, de hát akkor helyezzük el Tabnichba. Akkor innentől kezdve szépen elindult a gyilkosság, és meglátjuk, hogy mit tudunk belőle kihozni.
Közben egy IXI küldetés, a laptopperrel, hogyha 8 speciális régiót felfedezek, akkor 3-mal fog növekedni a knowledge-em, illetve a witness az angolul tanút jelent, tehát hogyha bizonyságot szerzek a sandwormről, fölfedezem a sandwormöt, akkor kapok egy ilyen kísérleti ornitoptert, ami föl tudja fedezni sokkal távolabbról a férgeket, és a harvesterhez is hozzá lehet csatolni, hogy megvédje a harvestert, illetve egyel több knowledge-et fogok nyerni. Itt van a labrotropterem, tehát akkor ezt kéne valahova elküldeni, szerintem fűszeres helyre, mert itt előbb-utóbb úgyis meg fog jelenni a sandworm, ez bármelyik lehet tulajdonképpen. Hát ez most jó lassan fog menni, de már megint itten nem bírtok magatokkal? A mindeneteket. Nem baj. Majd adok én nektek. Most az ECA az végrehajtott ellenem egy ilyen defenzív szabotás, de igazából ez nem akkora nagy baj, mert szét tudom itt lőni őket a távolból ezzel a drónnal. Pont ez is a cél. Na, most kéne ide menni ezzel a labrotropterrel, de már egyébként megy is vissza. Sikerült megfogni a kukucut. Közben jönnek ide is. Hát fölfedezték a gyilkosságot, sajnos. Nem olyan egyszerű ez a dolog. De még nem állították le. Jó, ez szerintem itt sikerülni fog. Water Seller Union. 2 Solaris kapok minden pozitív víz után. Most úgy tűnik, hogy ugye nekem nincsen nagyon szavazatom, mert az ECAS betámadtam, úgyhogy itt most egyetlen egy dologra tudok rámenni. Rámegyek mondjuk erre, bár az, hogy 50%-kal kevesebb legyen a Solaris, az is jó lenne. Igazából bármelyikre rá lehet menni. Jó, menjünk rá erre teljes erőnkkel. Még így, hogy egy darab szavazatom nincsen, még így is 230-at tudok áldozni, és még így is megnyertem ezt megnyerték ECAZék, viszont én meg megnyertem azt így, hogy 20%-kal kevesebb az energiám. Ez nem annyira jó, hogy az ECAZ ezt megnyerte. Most jöttem rá, hogy nem ezt kellett volna. Látszik, hogy mennyire veszélyesek tudnak lenni a drag queenek is. Most innentől kezdve, hogy ők fölfedezték, innentől kezdve elkezdhetik megkeresni a cellákat. Eléggé kis ostobik ahhoz, hogy még próbálják itt a falusiakat zaklatni. De most már ki foglak végezni, mert most már elég volt a dologból. Igen. Eléggé combosakat sebez rajta, jó? Az ott annyi. És akkor még ezt is megmentjük itt. Jó, szardaukkal rögtön kivégezte. Aha. Igen. Ez az, aminek annyira nem örülünk. Nem baj, pótoljuk. Ne... Figyelj, maradjál nyugton a helyeden, nem? Te meg ne lőd azt. Mert ez azért volt, hogy megmentselek titeket. Fenséges személyem. És ez került 2 darab szardaukaromba. Úgyhogy
Lehet tenni egy szívességet, de jó nagyot. Szerezzél nekem még 651 pénzt. Itt még szerezhetsz valamit. Haladunk azért. 52-53%-kal fejlődik. Azért lassul is a dolog. 2 darab ügynöke van az ECAZ-nak nálunk. Az nem annyira jó. Nem lehetne ezeket valahogy kipiszkálni, mert utána viszont a fagyi akár vissza is nyalhat. Bár mondjuk engem azért nehezebb megölni, mert azért elég jelentős védelmi dolgaim vannak. Egészen biztos, hogyha máshogy nem megy, akkor nyers erővel kell. Most megpróbáljuk ilyen alattomosan, ha máshogy nem megy, akkor nyers erővel. Egy ügynökömet elfogta az ECAZ. Ez annyira nem jó, mert így lelassul a gyilkosságnak a menete. Itt a 2 szardaukar. És át tudom helyezni a bázisomat, hogyha akarom. Ma megint nem hagytok békét. Menj vissza. Írtsátok csak ki szépen itt az ECAZ-t. Harkonnenekkel nem ártana jobban lenni. Egy rakás intelt ki lehet oldani egyébként. Például azt is, hogy Sandworm-öt hívjunk az adott régióba. Illetve szerintem még egy beszivárgó cella a Harkonneneknek nem fog ártani. Félidőben vagyunk az ECAZ meggyilkolásánál. Menjetek vissza. 217 kéne. Igen, és így tudom áthelyezni a bázisomat, hogyha akarom. Fogom. És akkor egy másodlagos bázis tudok itt képezni. Ennek minden előnyével együtt. Például jöhet egy ilyen követség, és akkor meg fogjuk próbálni most ezt a másodlagos bázist 2-esre fölfejleszteni. Ezért nem kaptam hegemónia pontokat, de ténylegesen kéne valami olyan ahonnét hegemóniát is lehet majd szerezni. Smugglerék, adjak nektek intelt. Hát végülis adtok Solaris-t, Influence-et, megegyeztünk. Jöhetnek még szardaukarok. Hirtelen nagyon megugrott a pénzünk. És szerintem azért ugrott meg, mert hogy a hadsereg fenntartási költsége lett jelentősen kevesebb. Ezzel azért már jobban el leszünk így. Megvan a lánclát támogatás is, ez annyira nem fog kelleni, ez a Spying Mastery majd annál inkább. Most viszont jöhet ez. Illetve még előtte vannak hasznosabb dolgok is, amik már félig ki vannak fejlesztve, jöhet ez a birodalmi parancsnokság. Mindenki, akivel meg nem támadási szerződésben vagyok, használni tudom a légibázisát, illetve még jöhet ez az Arrakis gazdagsága. Közben a Harkonnenéknél lázadás tört ki, ez egyáltalán nem baj nekünk, és én ide is építenék egy légibázist, annak érdekében, hogyha gyorsan kell oda menni, akkor ezt gyorsan meg tudjuk valósítani. Mindjárt ligafizetés van, az nem érdekes, ki fogjuk tudni fizetni. Ide pedig egy plaszkretet tudnánk termelni, de először jöjjön a vizes. Ez nem egy túlságosan értékes terület, viszont lehet, hogy te földeríthetnéd ezt a dolgot. Labrotroptert meg itt hagyom, hogyha Sandworm jönne, akkor föl tudjuk deríteni. Szépen lassan, ütemesen azért haladgatunk, és vannak új ügynökeink. ECAZ-hoz mehettek befele,
és pont az fog bemenni az ECAS-hoz, aki kiszabadult, mert ezek szerint sikerült kiszabadulnia egy szövetséges ügynöknek. Ide Asnachba, Harkonnenéknek meg jöhet beszivárgó cella. Hát eléggé gyengén megy ez a bérgyilkosság, de legalább megy. Ha elérik a 20 000 hegemóniát, akkor muszáj lesz támadnom. Jöhet még Intel, és ide jöhet még egy ilyen Intelligence Agency. Hát, hogy ezt a Tabnichot betámadom, most már elég volt a dolgokból. Végülis 6-ban állok veletek, tehát akkor így nem probléma. Most már mi állunk a legjobban egyébként, ismételten, influencek szempontjából, illetve szavazatok alapján. Jöhet nekem ez a 2 Landshad Punishers, erre rámegyek, majd hogy nem teljes erőmmel, és akkor esetleg még ez a 2 bérgyilkos is jöhet. De lehet, hogy megtartom még a későbbiekre. Bár ugye az a baj, hogy mivel a láncrád megítélésünk nem 450, ezért most még várni kell azzal, hogy a többit is majd ki tudjuk oldani. Jó. Nézzük. Jó, utcahosszal nyertük meg ezeket. Valóban hatalmas lesz a császári sereg. Gyere vissza. Támadjatok. Mert nem egy állapot. Az lent volna jó egyébként, hogyha ez a Labrotropter valamit itt tud kezdeni. Na! Nem is olyan gyengék. Na megállj, most ezek meg fognak engem futamítani, de... van egy ilyenünk. Csak az a baj, hogy lehet, hogy a magaimért fogom elnyeletni, te jó Isten! Ajjaj. Menjetek ki onnét, ez a magamét nyeletem el, én nem tudom, mit csinálok. Egyet elnyelt, nekem is, meg neki is. Atya úristen, 20 000 hegemónia? Hát csak a bérgyilkosságban bízhatunk akkor. Nagyobb erőkkel kell akkor oda menni, kedveseim, mert ez így nem lesz jó. Hát azt hiszem, hogy izgalmas végjátékban lesz részünk, nem lesz egyszerű innét megnyerni, mert az ECAS az nagyon vezet a hegemónia területén, ezzel viszont akkor mi is azért már 60%-on állunk, ami a bérgyilkosságot illeti, tehát lehet, hogy még a végén ez is akár megtörténik, hogy sikerül meggyilkoltatnunk az ECAS-t. Ha ez sikerül, akkor több gondunk olyan nagyon nem lesz. Ha nem sikerül, akkor ki kell találni majd valami másfajta megoldás. Ezzel akkor én megköszönöm a szíves figyelmeteket. Tetszett ez a tartalom, akkor egy like-a, kommentel, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Jövő héten pedig jövök a Dune Corrino végjátékkal. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!